Nagy lendülettel kezdte a találkozót a vendégalakulat. Hamar elléptek 4 órára. A házigazdánk első találatára 5 percig kellett várni, de ezt követően sem indult be a hazai gépezet. Novák Tamás 1 hétnél kért időt, hogy rendezzék a sorokat, de sok volt a hiányzó, így nehezen lendültek játékba a barcikaiak. A vendéglátóknak sikerült a felzárkózás, de 6-9 után a Deac 2 újabb gólokat szerezve növelte előnyét, és a félidőben 9 találattal állt jobban, mint a KKS-e. A második játékrész elején már 12 gól is volt a különbség. Az utolsó percekben valamelyest kozmetikázni tudta az eredményt a hazai együttes, amely végül 38-30-ra kapott ki. Tehát itt a végén az utolsó 5-8 percben gyakorlatilag az ifi csapat állt fel, amikor azt mondom, hogy szép játékot tudtunk a pályára letenni, de amúgy nagyon csalódott vagyok, mert többet tudnak a fiúk, de most is bebizonyosodott, hogy edzés nélkül ezt a sportot nem lehet csinálni. A Kazincbarcika így 6 pontjával továbbra is a 11. helyen áll, és legközelebb május 20-án szombaton 18 órától a Tiszavasvári együttesét fogadja a Don Bosco sportcsarnokban.